És indul Szalai, és vissza lehet tenni Klein-Häschlernek, és újra Szalainak, és ott a gólhelyzet, és a gól! És a gól! Szalai vezet Magyarország! 550 nap után be lehet azt piszkálni, köszkölni, tuszkolni! Az éjjel soha nem érhet véget, varázsolj nekünk valami szépet, repülj velünk a szerelem szárnyán, indul az utazás, csak erre vártál. Az éjjel soha nem érhet véget, varázsolj nekünk valami szépet, repülj velünk a szerelem szárnyán, indul az utazás, csak erre vártál. Gera még akár lőhet is, rá is lövi, gól! Gera! Zsáklő megpattan, gól! 2-1 Magyarország javára! Vagy még egy lövés, megpattan, gól! Gól! Pattanjon meg, ahányszor csak akar! 3-2! Az éjjel soha nem érhet véget, varázsolj nekünk valami szépet, repülj velünk a szerelem szárnyán, indul az utazás, csak erre vártál. Az éjjel soha nem érhet véget, varázsolj nekünk valami szépet, repülj velünk a szerelem szárnyán, indul az utazás, csak erre vártál. A magyar válogatott veretlenül fejezi be a csoportküzdelmeket az Európa-bajnokságon. Bernstorff csapata 5 pontjával a csoport élére kerül, és ott is marad. Csoport elsőként jut a legjobb 16 közé.